Hát nem szolgálnak a kocsmár. Ha mi vagyok én? Állat. Mert tudok gondolkodok, hogy mentsem ezt a kurva fejüdet, tudom, hogy kell megmenteni. Csak egyedül vagyok, és egyedül is megmentem. És hogyan kell? Ha ne háborúzz, imádkozz. Pénzem nincs festékre, baj. Én gyakorolok, mert az a helyzet, hogyha festenik már, én egy hónapra többet festem, mint Leonardo, Picasso, az egész 33-ban többet csak. Én 10 percet, ha nem csinálok egy festményt, egy kilométert meg egy. Csak húzzanak ezek. Ide fogok egyet, két számba megint, csak vigyenek a sinen. Mint a villám. És a látomásairól nem mesélne valamit? Mert erre kíváncsi. Minden reggel valamilyen. De hát például? Ma mi jött? Ma? Hogy csinálja a munkám? Nem lesz világ vége egyelejre? A föld biztos, hogy fel fog robbanni egyszer. Mondom, egyelőre, mert a múltkor egy lapátot kilökött egy autó, azt mondja, dolgozzatok. Ez megint jel. És ez mi? Ez? Ez az, de ezzel tejtem, addig nem csinálok semmit. Ez a halottaknak van. Esküszöm az életemben, memóriából tudok festeni. Memóriából, tudod mi az? Memóriában. Nem jön be egyszer, de feljön kétszer, háromszor. Ezt is például most azt egy levélet csinál. Hát mit csinálsz vele? Annyi, hogy egy 3 napig dolgoztam rajta, már én belezavarodok már a sorsomba. Én valaki tudod csapok, hogy mint a takony ott marad. Mint a takony. Én nem verekszek, érted? Én tudom a természetet, akkor kikapcsolok, akkor olyan Isten. Ott a keresztem, lát? Hát jó, de én református vagyok, de ugyanazt a keresztet viselem. Te is, meg én is magam. Most nem tudom, mi van a Kínák, az buddhista, a buddhát, nem? Hát miért baszogatják? Onnan fog indulni a harmadik világháború. Azt is benne van. Onnan lesz a harmadik. Ez is egy látomás volt? Hogy? Ez is egy látomás volt? Ez már 20 éve van, hogy nem úsztuk meg a harmadik világháborút. Ott oda akarok menni, azt a nagykövet Jeruzsálem, hogy megmozdítsam egyedül. Jó, ugye lehet, hogy... Mi megbírnak? Hát lehet, hogy valami, mit tudom, ha nem, akkor viszem a kisfiamat, meg a nagyfiamat, 3-an arrébb így. Most jöttem rá 48 éves koromban, hogy látom. Vagyis már, hogy energiám. Altatok el mindegy. 2 perc, a csajokat fektetem le, ha akarom. Ez már volt piros, ez már volt sárga, ez mi sem a for. Hát mivel vési? Mi? Mivel vési? Hát, mit tudom én, egy kapara volt, csavarhúzva volt. Ott bent kézzel csináltam. Hát például nem festek, bocsánat. Én most például megmutattam, ez már reggel zeidre le volt húzva. Már sárga virággal is volt. Ott van egy. Látod, már könnyedik ez. Azzal a csával akarok találkozni, amelyiknek könnyezett az ikonja a szombatos műsor. 2-szer jöttem vissza, már elmentem, már nem akar, hogy mondjam. Azt mondtam, többet ide nem jön. Ennyi parasztot a pár nem láttam. 5 éve passz meg, bocsánat. Itt vagyok, egy embert nem találtam, aki a szót értse. Most ha mondom egyszer, mondom 2-szer, mint Jézus, úgy dorgálta meg a tanítvány, hogy nem értett, és fölmelt a hangját, úgy, mint én. Hát olyat ordítok, esküszöm, nem egyszer, nem 2-szer, hogy a városba megállítottam a villamos áramot, mikor ezt operálták a kezemet, nézd. Ezt csontig vágtam, tessék. Úgy spriccolt a plafonra, így spriccoltam így. Még bementem, az a legszokásom, mindenki, aki mondta, hogy nem rongyja, a vécepapír mindig legyen nála, az a legtisztább. Egyszer elvágtam itten, látod, ráestem egy 3-5-es borkára már. Egy ilyen volt, így. Ez visszat, ennyi maradt, úgyhogy holdkógus vagyok. Ez így. És az is WC papírra? Hát nem, ott másban felraktam, az így spriccot, mint a bikába. Ez ahogy 3 litesnek a borkánk eltört, hogy mondjam neked, az van 10-20 mm, majd 10 centi, 15 centi, 20 mm. Nem 20 mm, kétszer. Ráestem, kicsúsztam, pedig nem ittam ség. Kerbe voltam, és megcsúsztam a, mit tudom, vizesódit.
hanyattestem már a csempe. Mikor kiléptem a küldőszoba, az előszoba, ott volt a 3 ráástam nézd. Ez nem piszkosodom rá. Hogy az így? Csak én mindig márdogattam minden hülyeséget. Pestem az ingek, hát van rongyom, de nem vagyok én olyan szegény, mert a rongyom az van elég, a fene borítsa, csak. Én nem vagyok pap, és a prédikátor lehet, hogy mindenki lehet, nem? És tudom, annyit gondolkodok Istenes, hogy menjetek és hirdessétek, látod, vedd málat, látod, ott van az alakja, nem? Vedd málat, ott van a szem, ott van az aur, ott van, azok már halottak. És halottak és kommunikál. Na mindegy. Este bejött, láttam a fellegekbe, nappal, este egy zsák újságot akartam tenni a tűzre. Nem, akkor elejtenem, én látom mindent. Én, hogy mondom, a fellegekből, hát onnan jöttek a jelek. Most csillagászokhoz el kell menjek, hogy van egy jelem, azt hiszem vagy a piastjuk, nem tudom, mert nem vagyok csillagász. De például ott is látod? Látod? Pontosan, mint egy halott felhalott, például ott egy kiskutya, ott van a fej, ott az aura, ha veszed éjjel. Én éjszakig ott megint látod, néha. De jó, de a fellegekben ott van megint néha, ott van akkor, amit máma lerajzott. Ott az ember, aki néha így irányítani. Ott egy állat, ott a máma már megcsináltam, amit megcsinálok, azok, bocsánat. Ott megjelenik fönt? Az mind megjelenik a fellegekben. Beszó? Ez nem most. Amióta látomáson minden, mert csak ember alakot lát. De úgy látom, hogy itt ez a rajz itt könnyezik, vagy mit csinálunk? Hát úgy látszik, hogy ez máma tekertem. De ez maga csinálta, hogy ilyen legyen? Hát nem én csináltam, azt máma jöttünk. Hát könnyezett a sarkom. Most tavaly húsvét előtt, vagy 3 héttel, tavaly. Ott a sark. Most például azt is meg tudom oldani, az északi sarkot, ha nem az atomfegyverre költő a pénzt, meg a dűhajogásra, meg a kutyafaszára, hanem lekanalizálok. Így, látod? Így. Melyikben most az éjszaka, az északi tenger, vagy az északi sarok legközebb állama? Nem vagyok földrajztudomás, hogy kik vannak ott már éjszakon a legközebb, akit veszélyeztet a vízözöm ellenti. Országokat, meg városokat. Megcsinálom, így, látod, így, és így. És lekanalizálom. Akkor előbb megint csinálok 3-10-30 kilométer. De a lakott területeket megmentem. Nincs időm mindenre, mert... Dolgozik valahol? Vagy hogy mi nincs ide? Hát mit dolgozom? Nem elég dolgozom, gondolkodok, hogy mentsem ezt a kurva földet. Csak egyedül vagyok, de szeretnék ezekkel találkozni, akik ugyanezzel, szeretnék velük találkozni, mert veled hiába beszélnem, meg úgy se hiszed el. Azt hiszem, bolond vagyok. Nem. Ha bolond vagyok, már tudok beszélni. Írni tudok, de olvasni nem. De ma olvasni is tudok. Tavaly óta biztos 4-es szövege, volt 2-es és 4-es, tudok, így már tudok olvasni. De láttok. A Hitler. Becseszem bennem van, de tudod, hogy basztál Hitler? Meg Napóleon? Hát egy nap alatt nem teremtette, Isten se teremtette. Meg kell gondolni. Például a japánokat tisztem és becsem, egyszer már jártam, hogy tapasztalatsen. 7 akkor felvette a rajzot, 9-kor vesz a kalapácsot. És a Dacia gyárral mi lesz? Én megegyeztek már. Én abból most hazamegyek, csinálok egy olyan kurva Daciát, Antigront. De milyen Daciát csinál? Ha nem Daciát csinálok, megcsinálom a Daciát, úgy, hogy csak begyújtok. Érted? Igen. És aztán felveszem, megcsinálom, hogy menjen legalább 300-400 km sebbe, annak külön utat kell csinálni. Hát jó, de van pénzünk, nem? Mint hogy elbaszok a kocsmába. Amikor a kocsmában van egy pohárboltból. Tudod, mennyi pénzt adtam a professzoroknak? Megvettem ezt a fél falut. Faluba igen kurta kocsma. Hát nem tudja leírni a nevemet. Azt mondja, Ludman Géza Árpa. Mondom, melyiket? Ludman Géza Árpa. Mondom, még egyszer Ludman Géza Árpa. Én mikor katonautam, érted, mikor jött
Jött az ellenség, így álltam, Makari Maszka. Akkor azt mondtam, stáj! Egy. Stájket rád! Én már harmadszor lőttem. Semmi, de nézd meg a tyúkot, ezt megvettem, aznap máspoltak a nyakamba. Ezek úgy jönnek utána, mint az állatok úgy tudok kommunikálni, még ez is. Tudok kommunikálni az állatokkal, csak az emberekkel nem. Baszd meg. És azt mondtam, a legjobb humorista vagyok. Én most az én hangomat adom, de tudom, a kiskabos, a kisvörös nekem volt gyerekkorom óta a legjobb humorista. Mutassa meg. Mi? Hát a hangját. Nem tudom. Lacikám. Ennyit kell adott teszed. De ha berekedek, pont úgy beszél. Akkor még egyszer megkérdezem, hogy feltetjük az internetre a Hát gátire. tegyétek fel, de én most már hadd kéne menjek, felmegyek a